Egy igazán jó játék, azt hiszem, az a játék, amely még több mint 50 óra játszási idő után is tud meglepetéseket tartogatni, és a Dune Spice Wars pontosan egy ilyen játék. Üdvözlet mindenkinek, ez a pénteki stratégiák, ahol az előző alkalommal közkívánatra a Fremen házzal kezdtem el játszani, és akkor most folytatnánk a sivatag meghódítását a fremenekkel. Magam úgy vagyok vele, hogy folyton tanulok ebből a játékból, tehát most több mint 50 óra játékidőm van ebben a játékban, és még mindig érnek meglepetések. A mai rész az pontosan arról fog szólni, hogy amikor már belekényelmesedett az ember abba, hogy ő neki ez jól megy, vezet a hegemóniában, nagyon jó pénzek jönnek neki, na akkor jön egy hideg zuhany, és akkor jön egy olyan vészhelyzet, amit aztán főhet a feje, hogy hogyan fog elhárítani, és pontosan ez fog megtörténni. Azt gondolom, hogy talán nem volt még ilyen izgalmas Dune Spice Wars rész, mióta ezekből gameplayeket csinálok, és ez különösen a végére igaz, mert hogy történni fog egy olyan váratlan esemény, amire én gondoltam, hogy be fog következni, de aztán mégiscsak meglepett, amikor ez ténylegesen meg is történt velem. Ez a pénteki stratégiák, jön a főcím, és utána folytatjuk a fremenekkel a sivatag meghódítását. Kettő dolog van akkor, amit rögtön el kell követnünk itt a 10.000 hegemónia fölött, viszont előtte nézzük gyorsan, hogy kik az ellenfeleink, és ők milyen győzelemre áhítozhatnak. 3 darab ellenfelet kaptunk, és ez egy érdekes párosítás, mert sem az Atreideseket, sem a Harkonneneket nem kaptuk ki ellenfélként, kaptunk viszont csempészeket, IX vagy Vernius házat, illetve a császárt. Ki milyen győzelemre áhítozhat, ki milyen győzelemmel próbálkozhat. A csempészek, szerintem ők a legveszélyesebbek. A csempészek hajlamosak arra, hogy más frakciók fejét megölessék, éppen ezért nagyon vigyázni kell majd ezekkel a beszivárgó cellákkal. Másrésztről a csempészeknek van egy olyan adottságuk is, hogy különböző föld alatti hálózatokat tudnak kiépíteni a Sietchen belül. Ez az adottságom nekem is megvan, de én majd épületeket fogok tudni építeni a Sietcheken, mármint a szövetséges Sietcheken belül, tehát mondjuk azt, hogy én kevésbé aljas módon fogom használni ezt a taktikát, illetve kevésbé aljas módon tudom használni ezt a taktikát. IX Vernius, na, róluk elég keveset tudunk, annyit, hogy a tudásra mennek rá. Igazság szerint még én sem tanulmányoztam ezt a frakciót, de nagy valószínűséggel ők hegemóniai győzelemre törekednek. Messze el vannak tőlünk maradva, de mégis, habár nagyjából fejfej mellett vezet a csempész, a Vernius és a Corrino ház a hegemónia szempontjából, mégis ők azok, akik a leginkább élen járnak ebben, és úgy gondolom, hogy majd ők akarják a hegemóniai győzelmet megszerezni. Persze én ezt nem fogom nekik hagyni értelemszerűen. És végül a Corrino. A Corrinók vagy Sardaukarok változatos taktikával támadhatnak, akár fizikai támadás is elképzelhető ebben a körben, de az is lehetséges, hogy a kaft részvényekkel akarnak valamit kezdeni, illetve az is lehetséges, hogy valószínűleg, mivel a Láncrát tanácsban 2 darab nagyház van, így leginkább nekik fog itt babért teremni. A Smugglernek egy idő után majd lesz Láncrád megítélése,
A Fremeneknek meg nem tudom, hogy lesz-e Lancelot megítélése, bízom benne, hogy igen, viszont van egy képességem, ami által 80 autoritás ellenében tudok lázadást szítani. Na, kezdjünk is akkor neki a játéknak. Tehát az első dolog, hogy vannak nekünk hőseink. Minden frakció 2 darab hőssel rendelkezik, jelen esetben a Fremeneknél Chani, illetve Otheim. Chani Lietkynesnak a lánya, valamint amúgy nem mellékesen Paul Atreidesnek az ágyasa és legfőbb támasza. Otheim pedig egy ismertebb Fremen harcos, aki elhagyta a Tabr Siege-et, viszont nagyon értékes tulajdonságai vannak, amelyeket ki fogunk tudni használni. Nézzük, hogy milyen tulajdonságokat tudunk kihasználni. Chaninak lesz egy lopakodó képessége, valamint az is, amennyiben az ellenséges egységek meghalnak, akkor 5 darab intelt fognak adni neki. Az intel, tudjuk, a katonai műveletekhez kell. És tudni fog flankelni is, ez egy manővert fog jelenteni, amely 30%-kal gyorsabb sebességet tesz neki lehetővé egy rövidebb hatósugaron belül. És még képes rajta ütésekre is. Nézzük Otheimet. Talán azt emelném ki, hogy azok az egységek, amelyek megsérültek, 30%-os sebességcsökkenést szenvednek el, de 50%-kal nagyobb sebzést is fog tudni okozni azoknak a földi egységeknek, amelyek nem ugyanazokat az egységeket jelentik. Na ez majd kiderül, hogy micsoda, valamint ellenséges egységek 3%-kal kevesebbet tudnak majd sebezni. A demolition, vagyis a rombolás azt fogja jelenteni, hogy az ellenséges pajzsnak a felét figyelmen kívül tudja hagyni, tehát annyi, mint hogy csak a pajzsnak a fele lenne meg, és 50%-kal több sebzést tud okozni a mechanikus egységeken. És még egy koordinált támadás, minden egyes egység, minden egyes katonai egység 20%-kal nagyobb sebzést tud okozni hosszú távon, tehát nagy hatósugárban, és 20%-kal kevesebb sebzést is szenved el, és ezt 8 darab, összesen 8 darab szövetséges egységre lehet használni. Én azt gondolom, hogy ezt az Otheimet fogom választani, mert ez azért mégiscsak harciasabbnak tűnik. Menjünk tovább, a következő feladatunk, hogy szövetséget kössünk a Siege-ekkel. Hogyha megvan a szövetség, már itt lehet látni, hogy itt már megkötöttük a szövetséget, akkor különböző épületeket lehet építeni. Attól függően, hogy a Siege az milyen, mondjuk így, hogy kasztba tartozik, lehet űrbéli épületeket, gazdasági épületeket, vagy éppen katonai épületeket építeni. Ez a Research Center, ez pont jó lenne, pontosan azért, mert ezáltal hegemóniát tudnánk nyerni. Márpedig, hogy most közel kétszeres a hegemónia fölényünk, bizony megint kinéz egy olyan, hogy hegemónia győzelmet tudjunk aratni. Nézzük akkor, nincsen 80 autoritásom, úgyhogy nem nagyon tudok itt mit csinálni, maximum egyes fejezeteket tudnék támogatni, és van viszont 250 szavazatom, amit én úgy látok, és erre most jöttem rá, hogy Intellel lehet megtámogatni. Tehát van 250 Intelem, ami azt jelenti, hogy ha akarom, akkor az Inteleket föl tudom használni erre. Jó, akkor ez egy pontosítás az előző részhez képest, tehát a kék az nem azt jelenti, hogy én nem tudok szavazni, hanem
az inteleimet föl tudom használni arra, hogy szavazatokat csináljak, hogy szavazatokat generáljak. Ez biztos, hogy ellenezni fogom, bár szeretnék beszivárogni, de a Smuggler is szeretne, erre adok 40 szavazatot. A Smuggleréknek abszolút nem baj, hogyha egyen rosszabbul váltják a fűszert, és itt pedig 100%-kal több erőforrást kap az a frakció, aki ezt megnyeri, akinek sikerül kifosztania adott falut vagy sziecset. Én a sziecseknek a barátja vagyok, úgyhogy akkor ezt nem igazán támogatnám. Maximum egy nagyon enyhén. Jó. És akkor így erre sikerült 110 meg 40, 150, 180 intelt elhasználni, és nézzük, hogyan is történt. Na most már, hogyha más nem, akkor azért valami kis részsikert sikerült elérni, tehát akkor egyöntetűen leszavazták ezt a javaslatot, hogy ne kelljen semmifajta információs szintet elérni a könnyű, illetve a közepes missziókhoz. Ebben a gyilkosságok akkor nincsenek benne. A Smugglernek egyértelműen megszavazták, hogy egyel rosszabbul váltsa a fűszert. Nem csak én szavaztam erre, hanem a kisházak is utálják a Smugglert, és ezt Smugglerék nyerték meg, de just because, azért, mert hogy én nem tettem bele többet, hogyha csak 10-zel több szavazatot teszek bele, akkor már ezt én nyerem meg. Jó, és akkor itt lehet látni, hogy kinek mennyi intele maradt, még mindig nekem maradt a legtöbb. A Smuggleréket pedig azért tudjuk, hogy mennyi intelt termelnek, mert már bizonyos szintig beszivárogtunk. A többieknél még ez nem történt meg, de ami késik, nem múlik. Barátkozunk a sziecsekkel, illetve van, akivel már sikerült is szövetséget kötni. Itt látok egy ilyen fűszerest, amit majd ki kéne oldani, de ez majd csak akkor lehet, hogyha még fejlesztünk ki egységet. Ez nem igazán, van nekem bőven pluszkretem, úgyhogy nem kell ezt ide nekünk. Ami nekem most nagyon kéne az az, hogy pénzem legyen. Ezt kialakítjuk, és itt pedig különböző olyan épületeket fogunk majd tudni építeni, amik a gazdasági épületek közé tartoznak. Tehát ez azt jelenti, hogy a fremeneknek, hogy itt Tabrasiege-ben viszonylag kevés épületet lehet építeni, ez azt kompenzálja, hogy a szövetséges sziecsekben viszont lehet. Jönnek a réderek, ezt megesszük reggelire. Ide tudnék még intelt szerezni, szivárgunk be a Smugglerhez. Most talán még más nem is kell nekem. Itt viszont jöhetsz te. Ezzel is tudok szövetséget kötni. 4 darab vízbe és fél autoritásba kerül, és majd itt is lehet építkezni. De nekem most leginkább a hegemónia kéne. Crew Training program, ez kész, ez nagyon jó, mert lehet berakni akkor a harvesterekbe több embert, és innentől kezdve a fűszer termelésünk az meg fog ugrani. Nem kicsit, hanem nagyon. Még ezt vissza is lehet venni. Most jöjjön a sok pénz. Mert most erre van szükségünk. A korinok itt aggasztóan sokan vannak. És ráadásul itt nincs is milíciám. Plusz, mivel itt vagyunk a korrinókkal egybe, ezért ide minimum építek egy tornyot. Itt vagyunk határosak a korrinókkal. Nem lehet tudni, hogy nem támadnának-e meg.
Tehát ezt nem lehet kizárni. Itt a CH-nél már tudok is építeni egy ilyen research centert, ami majd nekem hegemóniát fog termelni, illetve tudás. Ezek itt már szövetségben vannak, ide pedig majd tudok építeni vagy egy toborzóirodát, vagy egy barrakot. Induljon Arrakuzba a beszivárgás, ez az első lépés, és már csinálom is a következő cellát. Újabb ügynök. Az újabb ügynök pedig, mivel a szövetségek viszik az autoritást, jöhet ide. Sőt, gyere te a belső elhárításra. Gyere a belső elhárításra. Kicsit paranoid uralkodó vagyok, félek tőle, nehogy megöljenek. És tudunk még egy fűszerest építeni. Kap is itt a képére az Orni, de az a helyzet, hogyha nem én végzek vele, akkor nagy valószínűséggel a homokvihar. És ide akkor el tudunk menni, fűszerezni. Közben azért kezdenek följönni hegemóniában a kis barátaink is. Megvárjuk, míg elmegy a homokvihar, mert ez eléggé iszonyatosnak tűnik. Nem érdemes megkockáztatni, viszont tolok bele még embert, és utána majd mehetsz ide. Ha pedig bárki be akarná húzni, erre azért az IX által van esély, akkor majd én fogom elfoglalni. Ugyanis nagyon jó dolog ez, hogy tudok semleges területeken is fűszert termelni, de ez ugye csak ideig, óráig működik, mert ahogyan megyünk a midgame-be, pláne az endgame-be, úgy egyre kevesebb lesz a semleges terület. Úgyhogy majd ezt a Qual Alhát ezt elfoglaljuk. Ha jól látom, akkor Verniusszal pedig meg nem támadási szövetségben vagyunk. Ez kelleni fog nekem, ez az Intelligence Agency, vagyis az ügynökség, mert ez azt fogja jelenteni, hogy 200%-kal gyorsabb az ügynökök kiképzési sebessége, valamint 2-vel több katonai műveletet is tudok végrehajtani. Jöhet egy következő beszivárgó cella, és már csinálom is a következőt, nem érünk rá itt molyolni, de most úgy látszik, hogy 3-ból 3 lehet összesen. Fremen ügynökeink mindenhova el fognak jutni. Veszem még lejjebb a fűszertermelést. Most akarok nézni egy tipikus Fremen fejlesztést. Ez például jó, mert autoritást termel, 20%-kal nagyobb autoritást, az Arrakis öröksége, minden általad ellenőrzött mély sivatagi területnél, és akkor még jöhet ez is. Ez azért lesz jó, mert ez úgy tűnik, hogy egy újdonság, 50%-kal kevesebb lesz a bérgyilkosnak a képzési költsége, és egyel több beszivárgási cellát kapsz. Én pedig akkor elindulok Kvalha felé, és le fogom nyomni őket. Még egy Fedaykin-t csinálok, ezt pedig behúzzuk. Nem azért, mert nagyon határos akarnék lenni a Verniusszal, de azt se akarom, hogy ők húzzák be. Hát ez nem nagyon lesz nehéz, gyerekek. Hullanak, mint a legyek. Zsoldossal, Fedaykinnal, a Fedaykin ráadásul egyszerre 2 is tud szétcsapni.
Várunk egy pöttyet. És akkor ezzel meg is vagyunk. Indulhat a terület behúzása. Ahhoz egyébként, hogy beszivárgási cellát tudjál létrehozni, ahhoz mindenképpen kell, hogy legalább egy ügynököd legyen az adott frakciónál, vagy adott nagyháznál, és azok megfelelő információs szintet érjenek el. És úgy tűnik, tudok még egy fűszerest. Ez nagyon jó. Mert van még hely, ahol ki tudom fejteni áldásos tevékenységemet, méghozzá ez majd éjszakon lesz. Megvan Qual Aha, el is kezdhetjük fölépíteni. Újabb láncrát tanács, újabb esély arra, hogy szavazzunk. Ez az agenda szerződések, ez azt fogja jelenteni, hogy a különböző fejezeteket ki lehet oldani úgy is, hogy nem influencet, hanem Solaris-t használunk. Erre adhatok egy 30 szavazatot, ez viszont nekem jobban tetszik. Erre rámegyek, 50 új KAFT részvényt tudok vele kapni, majd maximum, hogyha nem kell, akkor eladom, és ezt pedig lelassítaná a katonai fejlesztéseket. Ezt nem annyira akarom, de igazából erre nem pazarolnék energiát, és akkor most azt gondolom, hogy mivel az előbb is feltöltődött furra az előző láncrát tanács után, ezért akkor most minden szavazatomat erre fogom használni. Így is a korrinok nyerték meg, hogy szakadna le a szátok. Ezt nem ment át, tehát továbbra is csak influencer lehet kioldani a különböző fejezeteket, és annak ellenére nem ment át, hogy még a kisházak is támogattak, és viszont az átment, hogy lassabban történjenek a katonai fejlesztések. Hát igen, mert ugye a korrinoknak hiába van kevesebb influenzük, de itt van ez a 300 szavazatuk, amit mind beletoltak, úgyhogy ők kapták az 50 új KAFT részvényt. Amellyel 6%-os tulajdonosok, és én is 6%-kal vagyok itt. Lehet, hogy a 10%-ot azért nem ártana elérni, mert akkor lehet zsoldosokat kiképezni. Gyere ide, éjszakra, és közben meg föl is töltenélek emberrel, hogyha lehetne. Csak nem feltétlen lehet. Ez jó lehet, ez az adminisztratív központ, bár eléggé közel van a korrinokhoz, pontosabban korrinó területen van konkrétan, de abból a szempontból viszont tényleg jó, hogy ez nem valószínű, hogy a smugglerék be fogják húzni. A smuggler lenne veszélyes itt, mert ő az, aki ki tudja alakítani a saját maga kis föld alatti hálózatát, és abban az esetben bizony akár le is rombolhatja ezeket az épületeket, amiket mi nagy műgonddal fölépítettünk. Na mi van itt? Hú, de nagyon modern. 2 darab drón. Ez reméljük, hogy nem fog ide jönni. Csúnya lenne. Jöhet egy siló, és ide pedig jöhet egy munkaügyi központ. Itt ezt az Arrakiszi ügynök ezt derítse föl, mert itt 100 darab intelt fogunk kapni. Egy nap, és jön a következő ügynök. És akkor szivárgunk tovább be a smugglerhez. Újabb Raider támadás. Qual Ahába. Nem fogunk nagyon kétségbe esni. Sőt, még kicsit fel is fejlesztem őket. Úgy látom, hogy ez ingyen megy. A harcosok azt kapták, hogy 20%-kal kevesebb sebzést fognak el szenvedni. A skirmisherök
azt kapták, hogy 10%-kal több sebzést fognak okozni a nem mechanikus egységeknek. Infiltrator, behatoló, az lenne a magyar megnevezés. Szóval az infiltratorök azt kapták, hogy különböző ellenséges mozdulatok, lépések sem fogják tudni csökkenteni a sebességüket. A mobil tornyok azt kapták, hogy a láthatatlan egységeket is fel tudják ismerni nagy hatótávolságban. Még itt talán a játék ki is jelzi, itt lehet látni ilyen kis fehér körrel, hogy mit jelent ez a nagy hatótávolság. Ez tényleg több területnyi távolság, és a Fedaykinok pedig azt kapták, hogy 10%-kal kevesebb sebzést fognak elszenvedni az ellenséges támadásoktól. Nézzünk még baráti sziecseket, ha vannak. Megjegyzem, ezt jó lenne itt földeríteni. Elvileg minden sziecset látunk, mert már láttuk első lépéstől kezdve. Jó, na történnek itt az események, elhelyezem az ügynököt, és akkor azt mondtuk, hogy 2. számú ügynök, pszichológus, és 20%-kal több intelt fog termelni nekünk. 2. számú ügynök smuggleréknél elhelyezve, illetve lehet majd venni részvényeket, és elég sok részvény van, mert 16%-nyi részvény van, és a kisházak kezében 68% van, mintha ezen is változtattak volna valamit. Azért jó ez a játék, mert itt szemben más játéknak a frissítéseivel, itt valahogy mindig egyre jobbra csinálják ezeket a frissítéseket. Mindig egyre jobbak lesznek. Gyere még ide, egy picit följebb vesszük, de nem nagyon szeretném. Úgy tűnik, hogy közben meg sikerült megcsinálni egy küldetést. Az ismert kereskedő, aki, hogyha ezt választom, hogy legalább 30 darab vizet termelek, 84-et termelek összesen, amit itt láttok fönt, az csak a felesleg, tehát 26 feleslegem van, akkor 30 Solarisszal többet termelek, vagy lehet azt is választani, hogy 300 fűszert elveszítek, és 2000 Solaris nyerek. Jó lesz nekem most ez a 30 Solarisos történet. És aztán majd meglátjuk úgy is, hogy mit lehet majd itt még ezzel kezdeni. Akarok-e én esetleg még más területeket meghódítani? Úgy tűnik, hogy most itt a korrinókat is bekóstolták, ami abszolút nem baj. Most az a kérdés, hogy vajon ketten is tudnak termelni egy helyen. Ezt még egyelőre nem néztem meg, hogy lehetséges-e, de mindjárt kiderül. Ez jó lesz. Lisanágai templomával azt lehet elérni, hogy 50-nel több influencet lehet termelni minden egyes szövetséges Sietch által. Megérkeztek a renegátok Heimonba. Ráadásul pont így mellém. Úgyhogy ezek itt majd macerálni fognak, az egészen biztos. Most pedig nem is lehetne ezeket elfoglalni, meg igazából öngyilkosság is lenne, mert 10 darab egység van itt. Akkor viszont gyertek ide Damronba, és próbáljuk meg védekezni. Ha kell. Nem biztos, hogy kell, meg már azért pár renegát támadást át is éltem. Közben a korrinok, nekik ez egy sajátos képességük, áthelyezték a főbázisukat ide, Arstárba. Megjegyzem, hogyha nem lennék velük, meg nem támadási szerződésbe, akár még be is támadhatnám. De
Most akkor értek a szóból, és erre északra nem terjeszkedek, hanem majd inkább a déli területeket próbálom behúzni. Itt van a mi kis hősünk, Otem. És akkor ti át is jöhetnétek Damronból. Mondjuk így ide. Oké. Szépen úgy utaznak a homokférgen, hogy fel se ismerik őket. Átjöttünk Humlumba. Még szerintem ti is át fogtok tudni jönni. Ez itt csak egy Fedaykin. Legyen még egy. Smugglerék jelentős mennyiségű influencet adnak, nagyon sok mindenért nem. Van nekünk egy hősünk, egy zsoldosunk, és egy mobil egységünk, és 190 autoritásba kerülne Damront behúzni. De valószínűleg kelleni fog. Felfedeztetek-e meg valamit, fűszerest? Azzal olyan nagyon sokat most nem érek. 100 darab Intel, be a kincstárba, itt már nem tudok termelni, mert ez Corrino terület. Itt se. Itt viszont még igen. Al-Afrirba. Egy darab épületet lehet építeni, viszont úgy látom, hogy most bőven lehetne mit csinálni. Először mondjuk legyünk mi a legnagyobb részvényesek, az sosem árt. Másodszor még itt Tabrisiegybe is lehet majd mit csinálni. Most összesen 10 ügynököm van, ami azt jelenti, hogyha bármit is akarok, akkor valahonnét ki kéne szedni egyet. Mondjuk őt, ezt a gárdit kiszedjük és berakjuk ide smugglerékhez, hogy nehogy szó érje a ház elejét. 3 darab inflation cell az megvan, de még több információs szintet kéne elérni. Az 1-es szinten vagyunk jelenleg, a 3-as szintet kell ahhoz elérni, hogy meg tudjuk kísérelni a gyilkosságot. Ez azért jöhet, mert 15%-kal több influencet fog termelni a nagykövetség, és 10%-kal több termelési bónuszt fogunk kapni a különböző egyességekből. Nézzünk is egyességet. Elvileg ő például egy politikai egyességre hajlana, sőt gyakorlatilag egyébként mindhárom egyességre hajlana, csak azzal nekem kevesebb autoritást termelne, úgyhogy még egyelőre ezt nem erőltetném. Majd lesz még itt erre lehetőség. Ezt föltöltjük. Te már elkezdtél elhelyezkedni. Csak mondjuk az a vicces, hogy közben Verniuszék is itt termelgetnek. Mielőtt még belecsapnánk az újabb láncrát tanácsba, szeretnélek megkérni, hogyha tetszik ez a tartalom, akkor egy feliratkozással támogasd a munkámat, illetve kommentben azt is jelezzétek, hogy legközelebb melyik frakcióval, illetve nagyházzal szeretnétek játékot látni a pénteki stratégiába. Köszönöm szépen, és lássuk most a tanácsot. Ezt, aki megnyeri, azt tudja használni ezt a cellakereső kém akciót. A cellakereső kém akció az lassítani fogja a gyilkosságoknak az elkövetését, meg lehetne buherálni 80 autoritás ellenében, hogyha valaki ezt megnyeri, akkor ott lázadást fog elszenvedni. Most vagy megpróbálom én megnyerni, vagy valaki más nyeri meg, de el fogja szenvedni a lázadást. Azt gondolom, hogy talán itt most, akik a legesélyesebbek, azok a korrinok, illetve a smugglerek, úgyhogy ezt megbuheráljuk egyszer.
és megpróbálok akkor arra rámenni, hogy kevesebb legyen a fenntartási költségem, bár pénzben elég jól állok, úgyhogy akkor ezt nem fogom támogatni, mert ez a cella kereső, ez semmiképpen sem lenne jó nekem. Erre rámegyek teljes egészében, és akkor nézzük. Korinok nyerték meg, hogy kevesebb legyen a fenntartási költség, cellakereső akciókat nem támogatták, és a smugglerék nyerték azt meg, hogy 50%-kal kevesebb munkaerő bekerüljenek azok, amik alkalmazottakat igényelnek, illetve 50%-kal kevesebb a nem mechanikus egységek regenerálódása. Az is sokat mondó, hogy a kisházak kik mellett szavaztak, úgy tűnik, hogy most a smuggleréket kedvelik, de nagyon erőteljesen nem támogatták például ezt a cellakereső akciót sem. Úgy tűnik, hogy ezt itt már befoglalta az IX, úgyhogy nagyon nem tudunk itt mit csinálni. Gyertek vissza, mert ennek nem lesz jó vége. Akkor a Fedaykin az saját lábán fog átmenni. Kifejlesztettük ezt az IX-től szerzett technológiát. 2. szinten vagyunk, smuggleréknél a beszivárgásnál. Ha a 3. szintet elérjük, van 1000 aranyunk és 500 intelünk, akkor meg lehet kísérelni a gyilkosságot. Közben egy-két katonai akciót kioldok, a többinél már mind információs szint kell. Most föltöltődik a Harvesternek, vagy ennek a Harvester Campnek a készlete. Ide lehet még egy szélerőművet csapatni, és nézem, hol lehetne még. Itt nagyon-nagyon távol. Hát oda mész, aztán majd meglátod. A készlet az azért fontos, mert hogyha a készlet az lefogy, akkor onnantól kezdve már az életereje megy lejjebb. Jó, van pénzünk dögivel, ami azt jelenti, hogy tudunk majd részvényt is vásárolni, illetve tudunk majd építkezni is. Van-e még velünk szövetséges Siegy? Itt van egy, ez már velünk szövetséges. Itt van még egy, és itt van még egy, ez még velünk nem szövetséges. Ez azért jó, mert 4 darab vízért cserébe 6 darab fűszert kapunk. Ha sikerül elérni itt a 100-as kapcsolati szintet, és egy idő után sikerülni fog, mert folyamatosan növekszik, ahogyan kereskedünk velük, akkor lehet majd itt építkezni. És van még ez a Tablin Siegy, itt is 4 darab vizet tudunk 2 darab tudásért cserébe adni. És minden Siegynek természetesen megvan a maga specialitása. Kaptunk 2 zsoldost, ami soha nem árt. Jöttek csak ide. Mondjuk így. Megint beindult a hírig. Annyira nem foglalkozom vele, mondjuk. De micsoda futurisztikus dolgok jelentek meg itt az IX-nél. Szinte ijesztő. Ugyanakkor nagyon szép, nekem mondjuk a lila az egyik kedvenc színem. Ünnepélyes. Megjöttek a zsoldos barátaink. Nyomjuk le Damront. És még mindig nem érte el senki se a 10.000 hegemóniát. Aha, itt szépen föl kell vonulni. Hát... Ó, ez túl messze volt. Ez elhullott. Szerencsétlen. Na jó. Megelégszünk annyiba, hogy van ennyi pénzünk. Plusz 9%-os részvénytulajdonunk.
Nem akarom elkiabálni, lehet, hogy most kicsit könnyítettek a játékon. Hogy állunk? Beszivárgás szempontjából mindjárt meg lesz a harmadik szint. Corrinók sok mindent kínálnak. Ráadásul még Solariszt is rendesen, csak adjak nekik Intelt. Nincsenek nektek Inteletek? Várjunk. Még ezt végig gondolom. Végülis mondjuk maxra van föltöltve az Intelem, jó. Oké, akkor ezzel megegyeztünk. És ezáltal most akkor jelentős szövetséget is kötöttünk velük. Egyrészt a kereskedelmi szövetséget, ez azt jelenti, hogy 3 Solarisszal többet fogunk termelni a falvakban, 3%-kal több az általános Solaris termelés is, viszont 10%-kal kevesebb az autoritás termelés. Másrésztről pedig kötöttünk velük egy politikai szövetséget, 2%-kal több influencert fogunk termelni, 20%-kal kevesebb lesz mindenfajta szövetség fenntartási költsége, és 10%-kal kevesebb autoritást termelünk. Így akkor a 9 növekmény autoritásunk leesett 7-re, de most talán egyelőre nem lesz szükségünk erre, mert hogy most Damront azt behúzzuk, amelyet 17 000 hegemóniánál vagyunk, és lehet itt nagyon jó kis épületeket építeni. Na ez itt nem tetszik. Itt vannak a smugglerék. Ez az Underworld Headquarters, ez azt jelenti, hogy bizony itt a smugglerék megjelentek, nem csak itt, hanem Lamkelonba is, úgyhogy itt valamit ki kell találni, hogyan lehetne ezt szétrombolni. Mert van, azt hiszem, hogy erre is egy megoldás. Ez a föld alatti hálózat. Ez jöhet, ez a Valuable Trinkets, ezáltal ki lehet oldani a Crafts Workshopot, és kellene nekünk akkor egy jelentősebb épület. Mondjuk itt van ez az újrahasznosító üzem. Ez azért lesz jó, mert hogy lehetővé teszi azt, hogy kereskedjünk ezekkel az űrbéli részekkel, még azt is mondhatnám, hogy űrszeméttel, de igazából ez a űrhajónak a darabkáit fogja jelenteni, illetve a Spire és az Altár is lehetővé teszi, hogy megcsináljuk, ez 2 darab légi egység lesz. Tehát 2 darab légi egységet lehet majd ezzel létrehozni, és a fremeneknek ugye nem nagyon van légi egységük. Vegyél némi fűszert, jó, tele vagyunk lóvéval, de igazából ha csinálok egy fejdakint, meg csinálok egy bérgyilkost, akkor ezt katonai erővel is meg lehet szerezni. Itt van Simó. Aha. Itt egy bérgyilkos, ami ide beszivárgott, ez nem jó. Ez nagyon nem jó. Jó, meg lehet kísérelni a gyilkosságot. Pontosabban még csak ki lehet oldani, és utána lehet megkísérelni. Minden egyes felhasznált parancsnoki pont megnöveli a Solaris fenntartási költségét a katonai egységeknek. A smugglerzőknek iszonyatosan sok influencük van. Ez nem jó. A Diplomatic Congress, aki ezt megnyeri, az mindenkivel meg nem támadási szerződést köt, illetve 50%-kal kevesebb az építési költség, és 50%-kal kevesebb az is, hogyha új szlatot, vagyis új helyet akarunk kioldani az épületeknek. Ezt nem támogatom, ez igazából nem kell, mert 2-vel meg nem támadási szerződésben vagyok, és annak ellenére, hogyha még békét is kötnék a smugglerrel, az sem
lenne nekem olyan nagyon jó, úgyhogy akkor rámegyek erre. És ezt meg is nyertem. Csak most még több pénzem lesz. Itt viszont ezt a smuggler hirtelen meg is nyerte. Viszont az, hogy meg nem támadási szerződésben vagyunk, ettől én még meggyilkoltathatom őt. Azt nem tudom, hogy nálam mennyire vannak beszivárogva. Smugglerzék. Itt is az Underworld Headquarters. Ezt valahogy ki kéne innét pucolni. Csak hogyan? Valaki megpróbál minket meggyilkoltatni? Jézus! Akkor ez csak a Smugglers lehet. Akkor most ezt nagyon gyorsan föl kéne itten tárni. Mert a Smugglerzék bizony megpróbálnak minket meggyilkoltatni. Azt a mindenit neki. Na ez para. Valahogy éreztem. És ez 46%, 47%. És úgy, hogy közben megpróbálnak velünk kereskedni. Ha ez eléri a 100%-ot, akkor vége a játéknak. Mert hogy ez a besurranó bérgyilkos, ez bizony ezt okozta. Mondjuk messze vagyunk még a 100-tól, na de akkor is. Bevásárolok inkább részvényekből. Most meg kell találni, hogy vajon hol lehet, de én egyébként gyanítom, hogy a palotában lesz, vagy itt lesz ebben a Sin Amurba. Mert itt láttam besurranni. Még az is lehet, hogy ide jött. Mert itt láttam besurranni, és elvileg ez detektálná azokat az egységeket, akik láthatatlanok. Nem baj. Közben akkor én is elindítok egy bérgyilkosságot. Mondjuk Arrakusz ellen. És ezt még egyelőre nem fedezték föl, de ezt én már felfedeztem, csak még mit tudok kellene csinálni. Itt láttam ezt Sin Amurba, és meg is van. És akkor most szépen kipucoljuk. Jó, sikerült az egyik ilyen beszivárgó cellát eltávolítani, már az is jó. Nézzük a többit. És ezzel együtt ugye ezeket is ki kell purgálni, ezeket az Underworld Headquarters-eket, mert ők pont azért tudnak gyilkosságot elkövetni, és azért tovább ment ez az 58%-ra. Elég sok ilyen cella van, ahova beszivárogtak, úgyhogy most ezeket itt mind kell pucolni. Mert ugye valószínűleg, hogy több ilyen gyilkosságot indítanak. Igen, csak ők is eltávolították Lamramból az én beszivárgó celláimat, mert azért ők ennek mestere, hogy hogyan lehet ezt felfedezni. Én eltávolítottam még egy beszivárgó cellát Sin Amurba, ők is eltávolítottak egy beszivárgó cellát. Nekem egyelőre megy tovább a gyilkosság. A smuggler az így már 2-vel kevesebb helyen van beszivárogva, de
de még mindig 58%. Megnézem, hol van még ilyen Underworld Headquarters, mert még ott fenyegethet a dolog, és azért fölemelkedett ez 59%-ra. Nézzük, Lamullah, aha, még itt lehet valami. Ezeket mind-mind ki kell pucolni. Itt már még mindig van, és ezért kell ez a cell search, és eltávolított sajnos pár beszivárgó cellát. És az a baj, hogy így, viszont most megint csak 2-es szintű. Viszont ő meg folytatja ezt a kevéssé áldásos tevékenységét. Azt mondja, hogy The Ghost Pillage Ash, tehát hogy foszt ki Ash Vahadot, vagy öljél meg egy unitszot. Jó, ezzel most nem nagyon tudok foglalkozni. Most elvileg már nincsen Inflation Cellünk, mert sajnos a Smuggler az mindet kipucolta. Neki viszont még van, és én viszont nem tudom folytatni így a gyilkosságot. És ő meg 63-on van. A fenegye meg. 64, jaj. Na ez. Na ez. Ezt most maxba támogatom. És nem. Kis magyarázat most ehhez a láncrát tanácshoz, így a játék után, de majd a végén részletesebb magyarázatot is fogok adni a bérgyilkosságokról. Szóval ez lett volna az a törvény, amit hogyha megszavaznak, akkor minden bérgyilkosság azonnali hatállyal leáll, ami nekem nagyon jó lett volna, azért is támogattam maxban ezt az egészet, de hát ez sajnos nem sikerült, és szerintem halljátok is a hangomon, hogy mennyire ideges vagyok, mert hogyha ez eléri a 100%-ot, akkor bizony vége a játéknak. Na nézzük, hogy milyen megoldást találok erre. Valahol itt lesz a palotában, és itt van valóban. Ez nagyon para, gyerekek. A bérgyilkosságnak tehát a lényege, a bérgyilkosságnak szükséges, de nem elégséges feltétele az, hogy legyenek ilyen beszivárgó cellák. A beszivárgó cellák ahhoz kellenek, hogy információs szintet szerezzünk. Minél nagyobb az információs szint, annál jobban belelátunk az adott frakciónak az életébe, és amint elérjük a harmadik szintű információs szintet, akkor lehet elkezdeni a bérgyilkosságot. Amint elindul a bérgyilkosság, akkor ezzel a Cell Search nevezetű akcióval
el lehet kezdeni kipucolni ezeket a cellákat. Azonban azzal, hogy kipucoltad a cellákat, még nem állítottad le magát a bérgyilkosságot, a beszivárgó cellák felfedezésével és megsemmisítésével csak az információs szintet tudod csökkenteni. Az is igaz, hogy ez az információs szint harmadik szint alá csökken, akkor már nem tudod folytatni a bérgyilkosságot, mint az én esetemben is történt, tehát nem fog tovább menni ez a százalék, de a bérgyilkos az attól még ott maradt rejtve egyelőre, mert még nem fedezték föl. Az, hogy mikor fedezik föl a bérgyilkosságot, az attól függ, hogy milyen jó a belső elhárítás. Ha nagyon rossz a belső elhárításod, akkor előfordulhat az is, hogy kvázi a semmiből szinte meggyilkolnak, tehát erre mindenképpen kell figyelni, hogy a counterintelligence-nél elegendő számú és elég jó képességű ügynökök legyenek. Itt pontosan az a probléma, hogy már beszivárgott a palotába a bérgyilkos, és ott van valahol, de nem tudom kiszedni onnét. Valószínűleg azért sem, mert ez a smuggleréknek egy speciális képességük lehet, hogy nem olyan könnyű leállítani ezeket a bérgyilkosságokat. Smugglerék igazi rohadékok, náluk ez a bérgyilkosság, ez egy specialitásnak számít, szóval ők ennek mesterei, és itt most az idegességem az elmúlt 5 percben annak szólt, hogy ugye ez véget vethet a játéknak, annak ellenére, hogy egyébként nagyon is jól állok. Másrésztről egyébként azt lehet mondani, hogy ha nem akarod, hogy fölfedezzék ezeket a cellákat, akkor ügyesen egymástól távol kell őket telepíteni, és akkor végig lehet vinni egy folyamatot. Valószínűleg a smugglernek még mindig van valahol egy beszivárgó cellája, de én ezt nem találtam meg. Nekem viszont ellenben az összes beszivárgó cellámat kipucolta a smuggler, úgyhogy én nem tudom folytatni egyelőre a gyilkosságot. Itt már elég kétségbe esetten kattingattam, mert bizony elég közel vagyunk ott a 100%-hoz, viszont utána rájöttem, hogy van valami, amit a smuggler még a vérszagánál is jobban szeret, ez pedig nem más, mint a pénz. Megpróbálunk akkor velük valami egyességet kötni, hogy állítsák le ezt a bérgyilkosságot, és úgy tűnik, hogy hajlanak is rá, mert amúgy nekem áll a zászló, és közben már az összes beszivárgó celláját eltávolítottam. Sajnos a headquarters még mindig ott van. Jó. Fizetek neki 5620-at, non-aggression pact, és akkor állítsd le a bérgyilkosságot. Köszi. Hú. Ez iszonyatosan nagy para volt. Tehát erre majd valamit ki kell találnom, hogy sikerüljön leállítani. Mondjuk az enyém az még működik, de hát ahhoz újra kéne szerezni beszivárgó cellát. Na jó, hát ezt egyelőre megúsztuk, plusz még el is fogtuk egy-egy ügynökét. De az egészen biztos, hogy eléggé izgalmas lesz a továbbiakban a játék. Úgyhogy én ezzel most megköszönöm a figyelmeteket, és akkor a jövő héten találkozunk. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!